Tisztelettel és szeretettel köszöntöm a Hun Televízió kedves nézőit. Sorsok Alakítói című műsorban. Mai vendégünk Szalai Róbert. Most egy kicsit még pakolja ugye a készleteket. Hát szeretettel üdvözöllek, és arra szeretnélek kérni, hogy te, aki átérted az 56-ot, és igyekeztél az emlékét megőrizni, és az akkor kialakult nemzetmentési gondolatokat tovább értetni, és átpántálni a fiatalságba. Hát ugye például én is nálad sok mindent tanultam és olvastam, hogy légy szíves, mondjad el úgy a történetet, beleértve azt, hogy te hogy voltál gyerek, és hogyan indultál szüleid, kik voltak egy pár szóval, hogy nőttél bele ebbe a forradalomba, és utána milyen következtetéseket vontál le, illetve hát a mai napig hogy látod az akkori elképzeléseknek a megvalósulását, illetve a nem megvalósulását, és hogy valahogy úgy, hogy az óvodista is megértse, tehát hogy érdeklődjön, és akkor majd nézzen utána, tehát ne higgy el, amit mondanak. Tessék utána nézni, vannak olyan dokumentumok, amikben hitelesen le van, akivel te is fogsz egy párat mutatni, és hogy jó irányba álljanak be, már kiskorúban. Mert én úgy látom, hogy ha aki rossz irányba indul el kiskorába, akkor már hiába beszélünk, vagy hiába mutatunk neki, akármit meg sem nézni. Úgyhogy hát átadom. Nagyon szépen köszönöm. Ide teszem a mikrofont, hogy... Igen, egy kicsit zavarba vagyok, mert ugye ha azt mondod, hogy a gyerekkoromtól mutatkozzam be végig, aztán a forradalomról és a utóéletéről nagy téma, erről több előadást lehetne tartani, ezért most megpróbálom összevonni a dolgokat. Bevezetőben el szeretném mondani, hogy biztos tudod, hogy én történelemtanár vagyok, és amikor az iskolában tanítottam a gyerekeknek a történelmet, akkor igen nagy zavarba voltam a Kádár időkbe, mert én kemény 56-os vagyok, amire majd ki fogok térni, de amikor a tankönyvbe odaértünk, hogy 56-os ellenforradalom, akkor képzeld, hogy milyen zavarba voltam. Úgyhogy mit tudtam mit csinálni? Azt mondtam, hogy fiúk, az anyaggal nagyon el vagyunk maradva, a következő 3 anyagot összevonjuk, vegyetek el a munkafüzetet, bediktáltam, amit kötelező volt, hogy dokumentáljam magam, és mondom, otthon ebből az anyagból nem lesz feleltetés, olvassátok el, tudtam, hogy ha nem lesz feleltetés, akkor bele se néznek a gyerekek, és a szüleitektől kérdezzétek meg, hogy mi volt, ők majd el fogják mesélni. Mert tudtam, hogy például az osztályomban járt a kerületi pártbizottság titkárának a gyerekekével. Hát nyilván másképpen fogja elmondani 56-ot, mint az, akinek a nagypapája le volt internálva. Nyilván. Tehát ennyit a történelemről, a történelem oktatásról, és akkor egy fordulattal már is áttérek a történelem hamisításra. Tudnék, te tudod, hogy az élelmiszer hamisítást azt büntetik, de a történelem hamisítást azt még egyenlőre nem. Na, bocsánat, hogy mivel megszólítottam, hogy én tudom, hogy az élelmiszer hamisítást, az élelmiszer mérgezés Magyarországon, de Európai Unióban sem büntetik ténylegesen. Ezzel vannak olyan mérgezések, amik meg vannak engedve, például konyhasólyati káliszóval meg lehet ölni az embereket, le lehet rövidíteni az életüket, és ivartalanítani is lehet. Akárhova mentünk, Európai Unióban, magyar fórumokhoz, semmit se csinálnak. Tehát van, szóval nem minden van megengedve, néha kis ügyekből nagy ügyet csinálnak, főfújják, de amivel tényleg ölik az emberek, ez egy bibliai ószövetségi módszer, hogy a kenyér és a víz különbözőségével gyilkolni, az meg van engedve. Úgyhogy ne haragudj, hogy ezt muszáj elmondani, akkor másképp ellenmondani. De lényegében papíron büntetendő az élelmiszerhamisítás, és a tévében mutatják is, hogy a húst elszínezik meg, mit tudom én, mit csinálnak, de a történelmhamisításról egy mukkot se szólnak. És meg kell, hogy mondjam, hogy 56-tal kapcsolatban a történelmet pimasz és pofátlan módon hamisítják. Mégpedig... Ma is. A 56-nak a történelmé. Ma is. Majd mindjárt rá fogok térni. Picit a gyerekkorodról létszer beszélni. Majd most az átmenet. Engedd meg, hogy úgy kombináljam a dolgokat, hogy minden érthető legyen. Tehát
A történelem hamisítása kapcsolatban elmondtam a lényege, hogy a forradalomnak az előzményei azok nem 1953-ban kezdődtek, amikor Nagy Imre trónra került, és ugye megpróbálta reformokkal megmenteni a rogyadozó kommunizmust, hanem a forradalom előkészülete az 44-ben kezdődött, amikor az első szovjet csapatok ráléptek magyar földre, és megkezdték az országnak a megszállását, az aljas ázsiai megszállását. Na most abban az időben én 14 éves ugye, nyurga kamasz voltam, és amikor közeltek a szovjet csapatok Budapest felé, és most érek rá ugye, a gyerekkoromra, akkor mindenféle ilyen önkéntes alakulatok szerveződtek. Ugye, ilyen volt, nem tudom én, például az ABIT, az antibolsevista ifjúsági tábor. Tudnélik, ugye a Leventék 12 éves kortól kötelező volt a Levente oktatás. Megtanultuk a vezényszavakat, fapuskával a puskafogásokat, meneteléseket, stb. Stb. 14 éves korban már valami fogalmunk volt ugye ezekről a katonai dolgokról, a kispuskával, vágyottunk, hogy a kispuskával tudjunk célba lőni. De amikor a Budapestet körbezárták a szovjetek, illetve még nem zárták körbe, de közeledtek ugye Budapest felé, és Csepelen már Erzsébeten folytak a harcok, akkor mindenféle önkéntes alakulatok szerveződtek. Ez az antibolsevista ifjúsági tábor volt az, akik még nem érték el a 18. évüket, de már megfelelő kiképzésben részesültek, és ezek jelentkeztek ebbe az ifjúsági táborba, akiket gyors kiképzéssel páncélőkre képezték ki, és nagyon sok orosz tankot ezek a fiatal srácok lőttek ki. Na, lényeg az, hogy a 16 éven aluljaknak, azoknak a Levente riadóra kellett menni, egy iskolába, mi is mentünk, a nagy bérházba, ahol laktam, 5-en mentünk fiúk erre a Levente riadóra. Minden nap el kellett menni, ott az iskolában, tornateremben kiképzések voltak, énekek voltak, hazafias, nevelésben részesültünk, némi munkát is kellett végezni, mert például a 6. kerületi előjáróságnak az iratait hordtuk ki a pincéből, szekerekre, és vitték föl a várba, mentették Budára, mert ugye a Pest az nagyobb veszélyben volt. Na, ilyen körülmények között, amikor egyszer mentünk, ebédelni mindig hazaengedtek minket, 5-en voltunk akkor ebbe a korosztályba, és mikor mentünk 5-en vissza ebéd után a Levente riadóra, megszólalt a kis riadó, mert volt a nagy riadó, amikor nagy alakulat, régi erők jöttek bombázni, és amikor csak kisebb gépek, kevesebb gép jött, az kis riadó volt. Megszólalt a kis riadó. És a Ferdinánd hídon jöttünk át, az Élmunkástéri hídon jöttünk át, és láttam, hogy a Újpest felől jönnek szovjet gépek, és robbannak a bombák. Ijedtünk be, lehassaltunk a járda mellé, a járda szigetre, mi is, mind az 5-en, és elzúgottak a gépek, kb. 100 méter a Podmajecy utcán lecsapott egy bomba egy villamos előtt, a sárga villamos egyből fekete lett, mert az összes románcot levert el róla. Fölnéztem a hónom alatt, nagy kövek gurultak fölfelé a Ferdinánd hídon, amikor elment a gép, ilyetemben fölugrottam, és berohantam a legelső házba, a kapu alá. A többi fiúk is. Eltelt egy pár perc, elment a hullám, kijöttünk, 2-en, 3-an, hol a Lali meg a Béla? Hát nincsenek, hol vannak. És ott volt egy nagy oltóhomok domb. Tűzoltásod oda volt készítve. És egy bombatölcsér. Hát mondom, itt hasaltak a gyerekek. Hát mondom, biztos betemette őket a homok. És akkor beruhantunk, és ott voltak, mondom, jöjjenek katonabácsik, a 2 barátunkat betemette, mindjárt jöttek emberek lapáttal, csákánnyal, és kezdték ott a homokot eltúrni. És akkor mondja az egyik, hogy ne keressük őket, mert itt van a bele. És kér a lapától egy ilyen béldarabot. Pillanatra ledöbbentünk. És akkor nyugatiból, ott van a nyugatinak a kerítése. Egy ember jön, azt mondja, hogy kit keresnek, mert itt van egy fiú, egy fiúnak a holtteste. Húzzanak, kerítésen fölhúztak, oda mentem kb. 100 méterre a bombatölcsétől, és ott volt a Lali, a legjobb barátom, kérlek szépen, de csak innentől lefelé, képzeld el, még gőzölgött a friss kis teste.
És amikor mentem, teljesen le voltam többenben, mert itt volt egy szemgolyó a föld, 3 nagy ideg lógott ki belőle. Amikor jövünk visszafelé, egy ember hoz egy kezet, rajta kis Bélának a gyűrűjével, képzeld el. És akkor egy ember hoz mondják, hogy eljöjjünk erre, egy holttest volt, a Bélának a holtteste, de se lába nem volt, se a keze, egyik keze sem, és a fejéből is csak a feje volt, de egy nagy űr. Képzeld, se élő, se holt nem voltam. Úgyhogy mentem hazafelé, és milyen a szülő, már a 2 apa jött. Valahol hallották, és jöttek. Mondtam, mi van a Lalival meg a Bélával? Nem mertem megmondani, hogy meghaltak. Mondom, megsebesültek, és elvitték őket a mentők. És akkor mentünk oda, de akkor már állt ott egy hullakot, egy ilyen nagy teherautó, koporsok le voltak téve, és már betették bele a holttesteket, és képzeld, hogy tűzoltó ment a háztetőn egy zacskóval, és ott szedte össze a kis húszafatokat. Ebben egy borzasztó érzés volt. Képzeld el, hát. És akkor 3 nap múlva volt a temetésük a kerepesi temetőben. Hát hősi halottak nektek nyilvánítva, de az ágyúgolyók süvítettek el a kerepesi fölött, mert ugye az oroszok már lőtték a várost. Borzasztó sok volt bennem. És akkor, hát mondom, ezt meg kell valahogy bosszulni. És akkor elmentem, a Bajza utcában volt ennek az antibolsevik ifjúsági tábornak, az Abitnak a toporzó irodája, és már 2 fiú állt ott, Levente puskával, civil ruhában, de Levente sapkával és karszalaggal. És mondtam, hogy jöttem jelentkezni. Szóval menjél föl, nem tudom, az első emeltem valamilyen főhadnagyhoz. Fölmentem, kopogtam, szabályosan jelentkeztem, hogy megtanultam, hogy Szalai Róbert alázatosan, stb. Mi van, fiam? Hát mondom, főhadnagy úr, szeretnék jelentkezni az Abitba. Hány éves vagy, fiam? Mondom, 15 leszek. Mikor? Jövő augusztusban. Hát azt mondja, nézd, fiam, én megdicsérek téged a hazafias lelkesedésért, de 16 éven alul nem adhatunk fegyvert senkinek. Ugye menj vissza a Levente riadóra, és ott becsületesen végezd a munkádat, de hát nem. Úgyhogy tehát ez adta meg az első löket. Visszamentem a Levente riadóra, de azt mondták, hogy erre a szörnyű balesetre vagy tekintettel fölmentenek a szolgálat alól. Úgyhogy otthon voltam a lakásomban, szüleimmel, ugye, amikor bejöttek az oroszok január 18-án Budapestre. Olyan gyűlölet volt bennem, hogy azt elmondani nem lehet. Az elmondani nem lehet. És ez adta meg az egész alaphangját az egész jövendő életemnek. Láttam, hogy az oroszok, most már tudom, hogy egy orosz zászlóaljat helyeztek el a mi házunkba, mert ott volt az udvarban a szekerek, meg a konyhák. Én tudom, hogy milyen rettegés volt, hogy az oroszok hogy viselkedtek. Mi laktunk az óvóhelyen a pincékben, ők a földszinti lakásokba helyezkedtek el, később az emeleti lakásokban is, már mikor Pesten nem voltak, csak a Margit-szigeten folytak harcok, meg Budán, akkor már föl lehetett menni a lakásokba. A mi egyik szobánkban betelepült 5 orosz katona, egy olyan raj lehetett, gondolom, mert egy ilyen 10-es volt a parancsnokuk, és onnan jártak bevetésre. És mi a másik szobában voltunk betelepítve, ott lapítottunk, és amikor megjöttek a bevetésről, a géppisztolyoknak a pára lecsapódott a géppisztolynak a csövén, a vasalkatrészen. Én minden rébekanál gyerek, ugye lepucolgattam egy darab rongyot, kértek tűrűködőt nagymamától, én párát, ezek közben figyeltem, füleltem. Képzeld el, hogy ez az 5 orosz rakta ki a zsebéből a szajrét. Órák, pénzek, láncok, minden, és ott osztozkodtak. Úgyhogy, tehát ez mind alapvetően meghatározta az egész jövendő életemet. Egész jövendő életemet. És akkor ide iskolába jártam, tanítóképzőre, elvégeztem a tanítóképzőt, és Csepelen kaptam állást. Ottani vas és fém, akkor úgy hívták, hogy Rákosi Mátyás vas és fémművek. Annak volt egy iskolája, és ott kaptam én egy állást, egy ilyen nevelői, tanítói állást. A vezető egy Apucsai Sándor nevű fiú volt. Most már mondom a nevét, mert már valószínűleg, hogy nem él, mert ugye én már 83 vagyok, ő most lehet már 86-88 éves körülbelül.
De képzeld el, hogy ez az Abucsai Sanyi fiatal, szép, 185 centis gyerek volt valamikor, de a háború alatt vonaton utaztak, ugyan háborús vonaton, és a támadás érte a vonatot, és mind a két combja összeroncsolódott. És képzeld, a német hadikórházba megcsinálták azt, hogy az összeroncsolódott csontokat kioperálták, és 10 centivel alacsonyabb lett a Sanyi. Úgyhogy, de nem egész jó sikerült, mert egy pár milliméter az egyik lába rövidebb lett, úgyhogy azt mindig egy vastagabb cipőtalppal pótolta. De hát akkor mondja, azt hiszem, hogy utolsó éves képzős volt, és hogy elmesélte azokat a lelkes fiatalokat, akik önként mentek a harcba az oroszok ellen. Ez volt bennem. És az egyetemen, amikor a padba ültem, érdekességként elmondom, hogy a bölcsészkarra jártam, történelem szakra, mellettem ült egy pap, másik oldalon egy katonatiszt. Ez 1949-ben volt. Akkor még a tisztek az zömmel a régi hadseregnek a tisztjei voltak, akik hát megmaradtak és átálltak az akkor alakuló demokratikus hadseregbe. A pap az a Pannonhalmi gimnáziumban volt nevelő tanár, de szeretett volna tanítani, és ezért jött egyetemre. A katonatiszt, az pedig a Honvédelmi Minisztériumban dolgozott, az volt a feladat, hogy előadásokat kellett neki tartani, történelmi előadásokat, ha a történelemből a különböző csapatoknál. És hát ugye én bennem volt ez a kis militarista szellem is, és az egyenruha is tetszett, és írtam egy kérvényt, hogy a Honvédelmi Minisztériumban, hogy én szeretnék önként katona lenni. És meg is kaptam a behívómat, és így egyből 1950-ben kaptam egy szép Petőfi Akadémiára. Hát én nem tudtam, Petőfi Akadémia, örültem, apámmal festettük, kaptunk egy zöld katonaládát, befestettük újonnan, és szépen bevonultam a Petőfi Akadémiára. Kiderült az, hogy ezen a Petőfi Akadémián politikai tiszteket képeztek ki. Jövendő politikai tiszteket. Volt ott, vagy ezren voltunk, különböző századokban, lövész, páncélos, repülős, tüzér. Engem egy tüzér századba osztottak be, ugye, és ott voltunk fiúk 100-an, abban a században. Érdekességként elmondom, hogy az egész században kettő érettségizett fiú volt. Én nekem egy év egyetem is volt a hátam mögött, a másik egy Zoli nevezetű kereskedelmi érettségis gyerek volt. Minden nap volt ebéd után egy fél óra pihenő. Kötelező pihenő, lefeküdni az ágyra. Nem szívesen feküdtünk le, mert az ágyat után ki kellett igazítani. Akkor még a tiszthelyettesek ilyen régi utasiak voltak, akik nézték, hogy borotva élesen, hogy van elvágva a lepedő, a pokrócca, meg mindenne. És ezt nagy nehezen megcsináltuk reggel, nem szívesen feküdtünk bele délbe, hogy összegyűrődjön. És szerencsém volt nekem azzal, hogy tanító voltam, mert megengedték azt, hogy az ebédszünet, a délutáni nyugvás alatt, és az esti kultúrfoglalkozásokon tanítsam a matematikára azokat, akik nem értették oda. Képzeld el, hogy voltak olyan becsületes, igazi becsületes parasz gyerekek, traktoristák meg, akiknek gőzük sem volt, tüzéreknél, hát ugye a trigonometria az elengedhetetlen, de hát ezek a 4 alapművelettel nem voltak tisztában, hogy hát azt kell nekem tanítani. Na hát így tette. A században összesen 3 pártag volt, a hallgatók között 3 pártag, és aztán azt hiszem a parancsnokok között volt, a tisztek között akkor már volt több pártag. Úgyhogy amikor aztán egy éves volt ez az iskola, egy év, amikor az év vége felé tartottunk, akkor elkezdődtek a tagfelvételek, ugye? Minden nap fölvettek 2-3 tagot, ugye? Mindenkit egyhangúan megszavaztak. Én most utólag csak érdekességét mondom, hogy én voltam az egyetlen, akit nem egyhangúan, csak szavazat többséggel vettek föl pártagnak, mert én értelmiségi voltam, és nem voltam elég megbízható. Na, mindegy. Szóval így lettem én katonatiszt. Katonatiszt lettem.
aztán nagy szerencsém volt, mert egy évi csapatszolgálat, kötelező csapatszolgálat után bekerültem a minisztériumba, előadásokat kell tartani a csapatoknál, közben az egyetemet folytathattam, és így köszöntött rám 1956. És itt meg kell, hogy álljak, kérek szépen. Mert az én lelkemben az volt, ami a fiatal, amit egy 16-18 éves gyereknek a lelkében megrögződik, az soha többet nem tud onnan eltűnni. És amikor 56 jött, akkor úgy éreztem, hogy most jött el az a pillanat, amikor tényleg az emberek, amikor Magyarország egy forradalomban föl tud szabadulni. Képzeld el, Tatabányán tanítottam ott volt egy tisztiskola, Tatabányán tanítottam, és naponta jártam föl Budapestre vonattal. Jó volt a kandó, jó volt a közlekedés. Meg volt beszélve azzal a tanárral, aki az órarendet állította össze, hogy első órát, tehát 8 órától nem kaptam órát, csak 9-től, és így ráértem reggel is 9-re odaérni. Minden nap jártam haza. Így volt az október 23-án is. Képzeld el, hogy jöttem a vonaton. Ez külön el kell, hogy mondjam, hogy érezd azt, hogy milyen érzések voltak bennem. Ugye, mikor jelentkeztem katonának 50-be, akkor még a régi hortista ruhák, bocskai sapka volt, és a régi katonaruha volt. Amikor tiszt lettem, akkor átálltak a ruszki ruhákra, és a teljesen ruszki a típusú, a tankönyveket, és akkor a fegyvereket is, akkor jöttek az orosz fegyverek, mindent. A dicsőséges szovjet, a legocskább lebbepuskákat küldték nekünk a második világháborúban, leharcolt tankokat, ágyukat, éppen csak, hogy ezeket kaptuk meg, és ezeket kell dicsérni. Ráadásul a tiszteknek már akkor semmi tekintélye nem volt, mert számtalan, hogy mindig jöttem a vonattal haza, ők mindig tömve voltak a vonatok, előfordult számtalanszor, hogy katonák ültek a vonaton, ugye, és én nekem csak állóhelyem volt a folyosón. Jól esett volna, hogyha egyik azt mondja, hogy százados, mert akkor közben százados lettem, 56 őszén léptettek elő századosnak, augusztusban vagy szeptemberben. Jól esett volna azt mondja, hogy főhadnagy elvtárs, akkor az volt a szokás, százados elvtárs foglaljon helyet. Egy sem mondta. Úgysem fogadtam volna el, de jól esett volna. Csak jelenzően mondtam, hogy tiszti tekintély nem volt. A ruszki ruhákról nem beszélve, utáltam, szégyeltem. Na, lényeg az a dologban, hogy október 23-án így jöttem föl Pestre. Ugye hallgattam én a rádiót, hogy tüntetés, aztán betiltották, aztán megint engedélyezték, de hát nem. És így érkeztem be a keleti pályaudvarra. Kiszálltam a vonatból, és teljesen ledöbbentem, hatalmas tömeg a pályaudvar előtt. Lelkes fiatalok olvasták a 12 pontot, meg a 16 pontot, ugye, hogy a szovjet csapatokat vonják ki. Úgy megijedtem, hogy te jó úristen, hát ezt nem fogják engedni, hát ezt nem engedni. Mondtam, hogy nem, és ami biztos, az biztos, nem várom meg, hogy itt szétverik ezt a forongó tömeget, inkább elmegyek haza a szüleim lakására, a Dózsa-György útra. Gyalog indultam el, Tökölyi út, Dózsa-György út. Mentem hazafelé, a Sztálin szobornál megrekedt a tömeg. Hatalmas tömeg. És próbálták a szobrot ledönteni. Kötél volt a nyakába, és egy Csepel teherautó próbálta húzni, de hát meg se nyikkant az a hatalmas nagy gólem. Akkor, vagy 100 000 ember volt. Nem is akartam volna, se tudtam volna tovább menni a Dózsa úton, mert megrekedtem a tömegbe. És úgy belegondoltam, hogy te jó úristen, hát ezek az emberek úgy döntögetik a Sztálin szobrot, amit én 3 éve terveztem magamba, hogy elég lenne ide 2 gépkocsival 3 ember. Hát egyik gépkocsi az elektromos üvegnél lekapcsolná az áramot, a másik 3 meg oda menne hozzá a szerencsétlen rendőrhöz, aki vigyázott a szoborra, és azt megmondanák, hogy mostan tűnjön el a balfenéken. Én szereztem volna Tatabányán paxitot a bányászoktól, és azt le kellett volna robbantani, azt a szobrot onnan. Ezt úgy magamban úgy forrong. És mondom, most máshogy csinálják meg helyettem, hogy tudjon ez a nyomorult szobor. Na, a lényeg az, hogy de nem tudták ledönteni. És akkor mondták, hogy jön az aparát. És akkor képzeljék, hogy hoztak létrát, emberek fölmásztak valahonnan, és hegesztő pisztollyal elkezdték hátulról vágni a Sztálinnak itt a tél alatt a csizma száránál. És
És akkor jó, és jön a csörlős kocsi, jött egy nagy olyan 5 tonnás csörlős autó, akkor a drót csörlőt fel a Sztálin nyakába, és akkor elkezdték húzni. És képzeld el, hogy az a drótkötél, hogy feszült meg, néma csend volt. 100 000 ember néma csendbe figyelte. Pengett az a húr, és akkor megmozdult, és a hatalmas gólem ledőlt. És az a 100 000 embert, mint amikor a Fradi gólt rúgott a stadionban, annak idején öröm rivalgásba tört ki. És akkor valaki mondja el, hogy a rádiónál lövik az embereket, a rádiónál lövik az embereket. Te jó Isten, hát mondom, ha katona vagyok, akkor ott a helyem, gyerünk, és akkor teherautók mentek, én is egyre fölkapaszkodtam, a térképtáska volt nálam, beadtam ott a házmesternek, hogy ne legyen útban, föl egy teherautóra, és mentünk a Dózsa György úton a Tököly út felé. Lassan, egymás után teherautók, megtömve emberekkel, üvöltötök, magyar zászlót tegyék ki, magyar zászlót, le a vörös csillaggat, lelkes. És kiértünk a Tököly útra. A Tököly úton mentünk a Rákóczi út felé, ott a Rákóczi úton már hallottam, hogy a távoli fegyverropogás. És szépen így mentünk. Az urániumhoz előtt megrekedt a tömeg. Ott már nem tudtunk tovább. Olyan volt a tömeg az urániumhoz előtt. És akkor, hát most mi legyen? És akkor láttam már, hogy a rádió felől a Rugós kórházba vittek gyereket, sebesültet, ketten vittek felnőtt sebesültet. De jó Úristen! Hát ott nem tudtam, hogy egyszer csak jön szembe velem, kérlek szépen az Astoria felől egy parancsnoki Skoda, vagy úgy hívták, hogy Prémadár, egy nyitott parancsnoki kocsi volt, és mögötte egy teherautó, egy szakasz katonával. Képzeld el, zöld parolis katonával. Oda rohantam, leugrottam, és egy százados volt a kocsiban. Mondom, ide figyelj, százados pajtás, az ávósok lövik az embereket a rádiónál, gyerünk a katonáival, és hát idefél nincs nálunk lőszer, még az őrzászlóajban vagyunk, most váltottak le minket az őrségből, és megyünk vissza a laktanyába, lőszer nincs nálunk. De közben az emberek, a katonáktól fölmásztak az autóra, és kezdték cipálni a géppisztolyokat. És akkor még élt bennem készbe a katona ösztön, fölmásztam a tetejére ennek a teherautónak, ami jöttünk. És mondtam, ide figyeljenek emberek, a katona nem adhatja oda a fegyverét, hát nem, de aki akar, az jöjjön velünk, és elmenjünk a Kiliánba a lőszerért, és fegyverért, és úgy megyünk alá, éljen, és szépen minden emberek fölkapaszkodtak a teherautóra, a katonák mellé, a Skodát is megrakták, én már csak a motorháznak a tetején tudtam kapaszkodva megülni, képzeld el. És így indultunk meg át még a Nemzeti Színház ráfordultunk a körútra, és mentünk a körúton a Kilián felé. De akkor éppen javították a villamos síneket, és föl voltak szedve a kövek, és a villamos sínek mellett fölrakva. És ezek a kövek akkor már szét voltak dobálva az úttesten, mert közben az emberek látták azt, hogy az ávosoknak mentőautókkal vitték be a lőszert. Ez akkor már nem tudom, olyan 11 óra körül lehetett. Tehát ott nem tudtunk menni a teherautóba, mert ott voltak a kövek az úttesten. És akkor megint leugrottam, és mondtam, hogy emberek elkezdtek fújolni, meg ilyen macskakövekkel dobálni. Megint leugrottam az autót, mondtam, ide jönnek emberek, hát mi az ávósok ellen megyünk, de nincs lőszerünk, aki akar jöjjön velünk a Kiliánba. Hatalmas üdvrivalgás, egy csomóan csatlakoztak, és megindultunk tovább. Egy pillanat alatt fölszedték a köveket, és nyomás, így mentünk készebb a Kiliánhoz. Az Üllői úton befordultunk, csak a távoli fegyverropogás hallatszott, nagyon távol, és egy lélek se volt, néma csend az utcán. Szépen oda megyek a Kilián kapujához, leugrok, kopogok, kinyílik a kis egy katona. Mondom, nyissa ki oda, hát nem, majd mindjárt küldöm az ügyeletes tisztet. Kézben jön az ügyeletes tiszt, mondom, ide figyelj pajtás, az ávosok lövik az embereket az utcán, mi mennénk oda, de nincs lőszerünk, nincs ki, hadd menjünk be. Mondja, hát ide figyelj, hát ez nem, hát itt csak egy munkás zászló. Kiderült, én nem tudtam, mert előtte egy pár évvel még ott volt a Kiliánban a helyőrség parancsnokság. Még szolgálatot is teljesítettem. Én nem tudtam, hogy azóta már átváltozott, és már ez csak egy ilyen munkás zászlóajnak volt a munkásszállás lényegében. Mert akkor az volt a szokás, te nem tudom, hogy emlékszel rá, vagy tudod-e, hogy a megbízhatatlan fiatalokat
akiknek az apja, nem tudom, régen katonatiszt volt, meg hortista, tisztviselő volt, meg kulák volt, meg mit tudom. Ezeket nem hívták be katonának, hanem munkaszolgálatra hívtak be. Katonaruhát kaptak, és dolgozni bányákban, meg építéseken dolgoztak. Mint a zsidókat. Mint a zsidókat, de munkaszolgálat volt, igen. Úgy hívták, hogy kisegítő műszaki dandárba voltak. Összesen azt hiszem, hogy 21 ilyen zászlaj volt az ország különböző helyén, a parancsnokság fönn volt a várba, ennek volt a parancsnok a maléter, ennek a műszaki kisegítő dandárnak. Én ezt megúsztam, mert én 56-ban ugye 14 éves voltam, de azért a Hanságban én is. Ha nem mentem volna, akkor nem vesznek az egyetemre. Szóval. Na, a lényeg az a dologban kell szépen, hogy ennek az egyik zászlója volt itt elhelyezve ebbe a Kiliánba. Ez a ügyeletes tiszt, ez nem mert a tömeget beengedni. Nem. Mondom, ide figyelj, hát közben a tömeg leszállt, és ott voltak, vagy nem 100 ember nyüzsgött a kapu előtt. Azt mondja, hogy pajtás nem lehet, mert bejönnek az emberek. Na mondom, ide figyeljél, legalább akkor egy küldöttséget engedjél be, jó van. Akkor mondom, ide figyeljenek emberek, ez egy főhadnagy volt később, meg tudom, vörös főhadnagy. Később tudtam meg a nevét, amikor a rendszerváltás után nyomoztam a 6. intézetbe. Mondtam, ez a főhadnagy nem fél, hogy betörünk, az a kérésem, hogy húzódjunk le a járdáról az úttestre. És az emberek még hallgattak. Szépen lehúzottak az úttestre. Akkor mondom, hogy te, volt ott egy mávista, egy nagy zászlóval, egy ilyen mikádos fiatalember, kiderült, hogy egy egyetemi tanársegítő a műegyetemen, aztán egy lány, aki 1 éves egyetemista volt a műegyetemen, 5 ember rámutattam, hogy engedje be minket. De ez csak nem akart minket beengedni, nem. Közben a tömeg megunta, és a nagy 200 gépkocsi beállti kaput kezdték el döngetni. Down. És akkor ez megijedt, ez a tiszt, és akkor kiáltott, hogy fegyverbe, és akkor őrszobál a katonák ott a kapu alatt beálltak, oszlopok mögé, puskával, hogyha betörik a kapu, akkor... És akkor mindegy megszállott, ordítottam be a kis ablakon, hogy katona, tedd le azt a puskát, talán az apád vagy a testvéred állít ki. A tömeg pedig dáng. És egyszer csak egy hatalmas recsenésekkel szépen beszakadt a kapu. A katonák nem lőttek. A pillanatokat elszedték a fegyvereket, az őrszobán is pillanatokat elvették a fegyvereket, és ott volt ez az egyetemista, később kiderült, hogy tanársegítés Béla a neve. Olyan hangadó volt, mert egy pár egyetemista is volt körülötte, ismerték. Mondom, ide figyelj, pajtás, itt van egy szekrény, a tiszteknek a pisztolya van benne. Nehogy ezt ne föltörjék, mert abból állati nagy botrány lenne, hogyha a tisztek pisztolya eltűnnének. Jó, közben az emberek jöttek, mentek, én is, ott volt egy őrmester. Mondom, ide figyelj, őrmester, hol van itt a fegyverraktár? Hát ki maga vagy, hogy itt, én mondom, állj, vigyázz, azért, mert forradalom van, szegény őrmester, így megállt életébe. És hát mentem, hogy gondoltam, hogy egy telefont keresek valahol, tájékozódok a dolgok fel, hogy most hogy is van, mi van. És hogy szaladgálok ott az épületbe, jön egy katona, azt mondja, hogy százados bajtás, tessék jönni, mert a gépkocsikat el akarják vinni, akkor a civilek már az udvaron lévő gépkocsikat próbálták belökni. Oda mentem, hogy idefek emberek, hogy képzeljük ezt, hogy a honvédségi kocsikat itt elvinni, de hát az emberek látom, hogy kicsit megszeppentek, megijedtek, de tudtam, hogy ha elmegyek, újra fogják csinálni. Nem. Közben mentem, hogy egy telefont keresek, akkor az emberek előzönzödik a laktanyát. Akkor bementek a szobákba, keresték minden szekrény föltörve, a telefonok a falból kitépve, de a vandalizmus. Oda jön hozzám ki szépen egy katona, és azt mondja, hogy százados bajtás, tessék jönni, itt vagy elvtárs volt még, azt hiszem megszólítás, itt a 3. emeleten van még egy működő telefon. És akkor rohannak, közben ez az egyetemista elkap engem, ez a Béla nevű fiú. Ide figyelj, tüzérnek szólított, mert piros volt a parolinom. Föltöttük a pisztoly szekrényt, mert inkább nálunk legyen a pisztoly, a biztonság kedvéért, neked is adok egyet, és kezembe nyomott egy pisztolyt, meg egy doboz lőszert. Zsebembe tettem gyorsan, mondom, mi lesz itt. Rohanok föl a telefonhoz, ugye, és hát akkor már kicsit megijedtem, féltem, hogy hát ebből valami balhé lesz. Hívtam a Honvédelmi Minisztériumot, hogy ugye, ügyeletes tiszt, mondtam, hogy ki vagyok, Szalai Róbert, Tatabányáról, és a Kiliánban. Hát, hogy mit keresek én a Kiliánban?
le voltam döbbenve. Hát mondom, úgy tudtam, hogy itt van a helyőrség parancsnokság, de itt abszolút fejetlenség van, civil. Hát akkor mondjam be az adatokat, ki vagyok, mi vagyok, személyszámomat, mondom, ez nem kóser dolog. Na a lényeg a dologban, bemondtam az adataimat, közben az emberek jönnek, mennek, a katonák eltűntek mellőlem, úgy látszik, hogy a százados érezte, hogy itt valami gáz lehet, és elment. Én pedig szépen fölmentem a telefonhoz, és ott kuksoltam, hogy most mi lesz. Egyszer csak szépen kivágódik az ajtó, közben a vállapomat leszagították, az egyetemista kislány varogatta meg a vállapomat, kivágódik az ajtó, és jön az az őrmester, akit én vigyázba állítottam egy órával ezelőtt, ugye, és rámordultam, és kivágódik, és ott van kérlek szépen 4 vagy 5 tüzér tisztiskolás sisakos fiú, szuronyos puskával, tisztekkel, tüzér és lövésztisztekkel, és mondja az őrmester, hogy ő volt az, rámutat. Civil van velük, mondja, hogy adja ide a fegyverét, odaadom, de mondom, nézze meg, hogy nincs megtöltve. Majd én tudom, hogy mit. A lányra, maga mit keres itt? Mondja a lány, hogy ő is hogy úgy megijed, hogy beszaladt a laktanyába a tömeg elől. Tud gépelni? Igen, üljön le a géphez. Jó, jegyzőkönyv fölvételtet kínál a laktanya. Október 23-24 órakor, ugye, mondom, Szalai, oda te nagy lelkesedésednek. Mondta, hogy már értesítettük a főutcát, jönnek magáért gép, hogy nem mondom, vége az én forradalmiságomnak. És kérlek szépen a lány gépeli, egyszer csak szépen kivágódik az ajtó. Ja nem, úgy beszalad egy tüzért sisakos fiú, és mondja, valami súg ennek a főhadnagynak. Egyszer csak hallom, hogy egy lövés eldördül a boltíves folyosókon, az zengető, mint egy ágyúgolyó. Bejön egy másik fiú, azt mondja, valami tüzért keresnek. Te jó Isten, megdobbant a szívem. Hát mondom, ez én lehetek. Mondom ennek a civilnek, aki később kiderült, hogy a Maléternek volt a politikai helyettes, ottani politikai osztály vezetője, mert közben a minisztérium értesítette a Malétert, és értesítette a tüzértisztiskolásokat, és kiküldtek tüzértisztiskolásokat, hogy foglalják vissza a Kilián. És kivágódik az ajtó, és megjelenik az én Bélám, egy csomó fegyveres fiatallal, géppisztollyal, és mondom, kik ezek? Hát mondom, ide figyeljél, ezek a fiúk valószínűleg azt fogják hinni, hogy engem letartóztattak. És oda ment a géphez, kitépte a papírt, a kályához, és gyújtotta meg, érted, hogy jegyzőkönyve. Mondtam, ezek idevaló tisztek, mondom, mit tájékozódnak, nem tudtam, hogy mi van. Pillanatokat eltűntek. Mind a svábokat eltűntek, ott maradtam én a felkelőkkel, meg egy-két katonával. És akkor ő elmondja, hogy amikor nem voltak, akkor elmentek teherautóval a Soroksári úti fegyvergyárba, és ott csak az öreg portás volt, bementek, és ott ellátták magukat fegyverrel, és jöttek vissza a Kiliánba, hogy hozták a fegyvereket, hogy most majd aztán megyünk a rádióhoz. És tényleg az is történt, hogy egy csomó ilyen munkaszolgálatos fiú fegyverrel belelkesedve mentek a rádióhoz, és később valóban, azt már a dokumentumokból tudom, hogy a rádió elfoglalásához adta meg a végső lökést, hogy addig csak ugye szedetlen rendőröktől elvett fegyverekkel, meg az MHS-nek a raktáraiból elvett fegyverekkel lövöldöztek, de amikor megjelent az a 50-60 egyenruhás új géppisztoly, mert nyárban új géppisztoly, a hadsereg velünk van, elszó, és eladta meg a kegyelemzőfést a rádió elfoglalásához. Én pedig a Kiliánban voltam, ugye egy kissé megijedve, és újra hívtam a minisztériumot, hogy mi van. És akkor mondja az ügyeletes tiszt, hogy nyugodjak meg, mert már egy szovjet páncélos dandár útban van Budapestről, és majd azok rendet csinálnak. És ekkor döbbentem le, hogy te jó úristen, szovjet páncélosok jönnek. Előtte két-három évvel volt a berlini felkelés, akik szintén szovjet tankok vonultak föl, és azok verték le egy-két nap alatt. Hát mondtam, ez egy borzasztó dolog. És hogy itt morfontírozok magamba, hallom, hogy távoli
tánctalpak csörkése. Nem tudom, te ha gyerek voltál 56-ban, talán emlékszel rá, hogy a tankok mista zajt tudnak csinálni, amikor mennek az utcakövezeten. Mondjuk én nem hallottam távoli zörgésbe, pont előttünk ment. Na hát akkor te tudod, Szabadságút 45 előtt a Betfalván, úgyhogy az nagy zaj. Hogy félelmetes zajjal van. Félelmetes zaj. Hallottam, hogy jönnek a tankok. És akkor az ablakon kinézek, és jött 3 páncélautó. Ilyen nyitott páncélautó, ugye felderítő, és látom, hogy mindenki az utcán volt, civilek. Eljárnak, integetnek, megálltak az autók, láttam, hogy magyaráznak nekik, gondolom, hogy akik tudtak oroszul, azt magyarázták, hogy hát itt munkások vannak, itt nem sok keresnivalójuk van, és tényleg a páncélautók megfordultak, és visszamentek a Nagyvárad tér felé. Mondom ott a mellettem lévőknek, látjátok, milyen rendesek ezek a ruszkik, hát visszamennek. De ahogy mondom, hallom, hogy fölugat a géppuska, és kinézek az ablakon, nyomjelzős golyók mennek végig az utcán hosszába, emberek szaladnak, spriccelnek szét, kapuk alá, faltövébe, elesnek emberek, sebesültek, hallottak, te jó úristen, de a 3 páncélautó már be is suhant kezében a Kálvin tér felé. Most már tudom azt, hogy egy páncélos egységnek a felderítő szakasza volt, akik jöttek előre. Te jó úristen! És akkor rohantunk le, ugye? Mert akkor, amikor elment a 3 páncélautó, akkor kis csend volt, az emberek eljöttek, a sebesülteket, ugye fogták, húzták, vonták. A Kilján kapjába is behoztak egy sebesült hadnagyot. Egy páncélos hadnagy volt, fekete parolis páncélos hadnagy, kezében még élt, valahol lövés kapott, mert még így remegett a szeme, lebegett a szeme, és nézd, hát tehetetlenül forgoltunk körülötte. Mondom, ide figyeljetek, itt a Tűzoltó utcában van egy szülész otthon volt, vagy valami kórházféle. Mondom, a hásókapun rohanjatok, és mondjátok meg, hogy jön egy-két orvos, és tényleg el is mentek, egy 10 perc múlva jött egy orvos egy ápolónővel, de addigra a fiú meghalt. Csak a halálát tudta megállapítani. És hát akkor bennem egy olyan elszántság volt, hogy az Úristen, hát nem létezik, hogy ilyen fiatal meg lehet halni, és a ruszkik jönnek, akiket eleve utáltam gyerekkorom óta. És egyszer csak hallom ám, hogy jönnek a harckocsitán. Rohantam föl az emeletre, ott voltak azért 5-6 felkelő, meg katona, ott volt a géppisztolyom a sarokba, mondom, gyerekek, gyertek, és jöttek a tankok. És képzel, lépésbe, félelmetesen, és a tetejük, meg a bevonulások nyitva voltak. Azt hitték, hogy majd itt a nagy láztap csörgést az emberek megijednek. Mondom, ide figyeljetek, csak a nyitott ajtókra, ablakokra lőjetek. És odaértek a Kilián elégérezében, akkor minden ablakból, és a szemben lévő házakból, mert akkor a Korvin köznek a házaiba is ott volt egy hatalmas tűzcsapás ezekre a tankokra. Pillanatokkal becsukottak az ajtók, fölbögtek a motorok, géppuskával kezdtek, akkor még ágyúval nem lőttek, géppuskával lőttek, és ment a 3 vagy 4 tank a Kálvin tér felé. Tudom, egy fiatal gyerek, a 13-14 év körüli srác volt, géppisztolya kiállt az út közepére, és addig lőtt, ameddig ki nem ürült a tár. Aztán nem is tudott mit kezdeni, meg se tudta tölteni. De hiába mondtam, vigyázz magad, de menj a fa mögé, akkor még álltak a fák az ülőjútól. Hát így nézek. Aztán ilyen becsukott, én egész forradalmat, ez az egy sorozat volt, amit leadtam, ott volt a tank, megszóltam és meghúztam, egy sorozatot beengedtem egyik tanknak a nyitott tetején, utána már besújtott tankokra már nem volt értelme lőni, fölösleges lőszerpocsékolás lett volna. Na hát, belelkesedtem, ne haragudjál, hogy közben ezt elmondom, de el kellett mondani, mert ez volt az minden ember életében van egy fordulópont, egy pillanat, ami teljesen megváltoztatja az életét. Hát az én életemben ez az 50. október 23-ának az éjszakája volt az a fordulat, amikor az én életem teljesen 180 fokban megváltozott. És akkor még azért engedd meg, hogy elmondjam, hogy meddig fél 12-ig vagyunk itt? Hogy elmondjam, hogy lett kifüstölve az első tank. Ez egy külön élmény, ezt el kell mondani. Képzeld el, hogy az Üllői úton, a Nagyvárad térről jött egy Josif Sztálin. Ez egy nehéz harckocsi volt, akkor a legmodernebb orosz tank, 122 mm-es löveggel, a Boráros téri hídon, a körúton pedig jött egy T-52-es. Ez a T-34-esnek volt egy modernizált változata. És jött a 2 tank, de a Kiliántól nem látták egymást a sarktól, és a 2 tank páng összeütközött. Nagy csattanás. Készében
a T-52-es visszafalolt egy kicsit, megfordult és ment be a Kálvin tér felé. De Josif Sztálinnak a lánctalpát találta el az összeütközés, lefutott a bal lánctalpáról, és ott egy helybe nem tudott tovább menni. Ott állt. És ekkor láttam az első benzines palackot. Mert a Korvin mozi mögött volt egy benzinkút. És szépen ott pumpálták, és láttam, hogy nyilván volt katona ott a tömegbe, aki tudta, hogy lehet molotov koktélt csinálni, benzinbe, az úgy üvegbe benzin, egy darab rongyot beletenni, ami megszívja magát, mint egy kanóc, ledugaszolni, és akkor várni, meggyújtani a kanócot, dobni, és akkor eltörik az üveg, abban a pillanatban föllobban. És így láttam, megy a palack, és bum, föllobban a láng a tankon. Abban a pillanatban elkezdett forogni a tornya, a géppuskával lőtt körbe. Na de hát az emeletről dobálták ugye akkor már palackot egymás után, egyre több láng, egyszer csak elhallgatott a géppuska. És mondom, te jó úristen, ezek a szerencsétlen katonák ott eleve nem megégtek abba a tankban, mert ugye befolynak a kis nyílásokon a benzinek. De arra gondoltam, hogy hát te jó Isten, hát hogyha ilyenkor vagy ő, vagy mi. Ha lőnek, ők is, ő is, ő, háborúban nincs olyan, hogy sajnálom, mert ott vagy. Közben az emberek szépen, mint a megszállottak, továbbra is dobálták a benzines palackokat. Végül már nem csak literes palackkal, hanem 5 literes uborkás üveggel hozták, és úgy dobták rá, meg vödörrel locsolták. Úgyhogy egy lángtengerbe úszott az egész. És akkor már vagy eltelt 10 perc, mondom, te jó Isten, hát ebben a tankban lőszer van, hogy föl fog robbanni. És akkor mondta a katonák, szaladjatok le, és mondjátok meg az embereknek, hogy tűnjenek el oda, mert az emberek akkor álltak 100-ával. Tényleg eltűntek az emberek, és egyszer csak egy hatalmas detonáció. Képzeld el, hogy az a hatalmas torony, az a nagy lövege pillanatot leröpült, és minden ablak a környéken, minden villanyvezetők leszakadt. És az emberek diadal ordításba törtek ki, érted, hogy ez a kis csóri, a félelmetes szovjet hadseregnek a tankját kifüstölte. Ez volt az, ami olyan lökést adott ki ezében, ami elindított engem azon a forradalmi úton, amit az egész november 9-ig, az utolsó pillanatig, hát magamévá tettem, amikor reménytelen volt a további harc. Hát ezt úgy éreztem, hogy ezt el kellett mindenképpen mondanom neked. Én örülök neki, hogy elmondtad, mert én szerintem milyen hiteles szemtanútól ugye ugyanezt más időpontban, vagy más televíziókon biztosan nem hallották, mert téged se hagytak volna ezt elmondani máshol. Az a baj, kérlek szépen, az a baj, hogy mi nagyon kevesen vagyunk már az élők. És mi a tanulság? Mondjuk a gyerekek számára ebből. Mert ugye ez egy ilyen borzasztó egyik dolog váltotta ki a másikat, te nem is biztos mindig arra akartál menni, amire végül is ugye mentél. Nézd, sok tanulság... De gyökerei ott voltak, amit mondtál az legelején. Igen. Nézd, nekem az a véleményem, hogy ebből az a nagy tanulság, hogy a fiatalokban, különösen a fiúgyerekekben mindig benne van ez a fegyverek utáni vágy, a forradalmi lelkesedés. Ezt azért tudom, mert ugye a következő napokban ott a Korvin köz és a Práter utca környékén rengeteg sok fegyveres volt, és közben voltak fiatal 13-14 éves gyerekek is, akiket szépen az hazafias érzés, pedig az iskolákban nem ezt tanulták, de azt tanulták, hogy a Zója, meg a Súlya, meg a Matroszov, meg ezek ugye harcoltak a német megszállók ellen. Hát ezek a srácok most ugyanezt fordított előjellel az orosz megszállók ellen fordították. Jó volt látni fiatal gyerekeket, kérek szépen, 14 éves ment a géppisztoly, és a nagyobb katona tanított, hogy kell megtölteni, és hogy kell. Úgyhogy, tehát én azt mondom, hogy a mai fiatalságban ma is benne van ez a forradalmiság. Hogy aki változtatni akar, aki jobbat akar, aki szebbet akar. És nekem az a véleményem, hogy ma is olyan, ha nincs is forradalmi helyzet, de viszont alapvető változásokat mindenki szeretne jobban élni. Szeretne meg, most nincsenek, Pongrácz Gergely barátom, akivel nagyon-nagyon jó viszonyban voltam. Őtől hallottam azt először, hogy elmentek a tankok és bejöttek a bankok. Most a nemzetközi globalizmus az egész Európára, de egész világra rátette a kezét, és talán nagyobb elnyomás, szellemi elnyomás gyakorol, mint az a szovjet időkben a szovjet elnyomás volt.
És a múltkor felolvastam, ezt most nem olvasom fel még egyszer, de a Palasz lexikon, 1800-es évek végén kiadott Palasz nagy lexikonban, itt le volt írva, hogy mi a hazaszeretet, hát megkönnyű, hogy nekem is újat mond, majd megmutatom utána, szóval olyan pontosan le van írva. Most szóval itt van valahol a nagyon nagy baj, én szerintem, hogy a gyerekek rosszul indulnak el, rossz irányba indulnak el, és később már ez nem is érdekli. Na most ezért én megszállt 56-os vagyok. Meg kell, hogy mondjam, hogy aztán amikor, mondom, hogy a forradalom után aztán engem letartóztattak, kirúgtak a hadseregből, később egy koncepciós perbe börtönbe csuktak, de ez nem is érdekes. Ennyi ideig voltál becsukva? 3 évig. 4 évet kaptam, de jól maga viseltem miatt 3 évben elengedte. Ennek sokkal érdekesebb az, ami az úgynevezett rendszerváltás után történt. Tudnék, akkor az első tevékenysége volt az új kormánynak, hogy az összes 56 után született koncepciós pereket semmisé nyilvánította, akkor engem rehabilitáltak, előléptettek, visszavettek a hadseregbe őrnagynak, és betettek a Hadtörténelmi Intézetbe tudományos munkatársra. És mivel én igazi forradalmára a börtönbe váltam, ahol össze voltam zárva 3000 olyan politikai fogollyal, akiknek az élet eleme volt a politikai változás és az 56-os eszme. És én attól kezdve megszálltam, 56-os eszméért harcoltam, küzdöttem, és míg oda kerültem ebbe a Hadtörténelmi Intézetbe, az első dolgom volt, hogy megpróbáljam, hogy van-e valami anyag az 56-os forradalomról. Például, hogy kilőtt a tetőről, ugye? Igen. Mert szerintem még mindig nem lehet pontosan. Ahogy mondod. Ugyanakkor, hogy Jézus mikor mit mondott, azt tudjuk pontosan. Szóval valami probléma. Igen. Kérlek szépen, amikor, hát ugye, abban az időben a Hadtörténelmi Intézetben csupa régi bolsi volt. Kivétel nélkül. Úgy estem oda bele, mint Pilátus a krédóba, hogy jöttek mind bemutatkozni, helyezkedni, kaptam egy kis irodát, ugye, ott voltam, és hát gondoltam, hogy utána kéne nézni a dolgoknak. Jó első érzés volt bemenni egy olyan levéltárba, ahol több 100 éves iratok voltak a magyar hadtörténelemnek a legdicsőségesebb és a legszomorúbb adataival. És ott bemennek egy szobába, és van egy hatalmas nagy páncélszekrény, akkora, mint ez a fél szoba. Mondom annak az irodista nőnek, aki ott ült, hogy ebben mi van? Ebben vannak az 56-os forradalom szigorúan titkos iratai. Na mondom, ezt is kér nekem, legyen szíves. Azt mondja, de akkor tessék benne, tudni, ebből a szobából nem volt szabad iratot kivenni, ott volt szabad tanulmányozni, be kellett írni, hogy mikortól, meddig, ki volt bent, és tanulmányozta. Kinyitotta a szekrényt, és abban volt 16 ilyen vaskos iratcsomó. Azok a jelentések, amelyeket az összes csapatok, az összes honvédségi szervek küldtek be 1956. október 23 és december 31 közötti tevékenységükről. Hát mondtam, ez egy aranybánya. Egyből láttam, hogy hát ebből lehet megírni a forradalom igaz történetét. Hát önző voltam először, ugye mindenki magát, én is magamat kerestem meg, ugye 2 nap alatt meg is találtam, ugye, hogy milyen ellenforradalom, hogy stb., de ez nem is lényeges. A lényeges az, hogy fölmentem az intézet igazgatójához, és mondtam, hogy ebből lehetne megírni a forradalomnak az igaz történetét. Én kis naív. Akkor én még nem gondoltam arra, hogy akik most a hadsereg vezetői, tábornokok, ezredesek voltak, ugye a rendszerváltásnak a 89-90-ben, azok kivétel nélkül mind hadnagyok, meg századosok voltak, pufajkások voltak 56 után, és azok lettek a hadsereg vezetői. Hát semmitől sem féltek jobban, mint a forradalom igaz történetétől, hogy ez kiderül. Ne? Így is történt, kérlek szépen. Augusztus 9-én van a születésnapom. Augusztus 9-én csináltak egy fehér asztalt, meghívtak, ugye volt nem tudom, üdítő, pezsgő, sütemény, ez az amaz, hogy Robikám, gratulálunk, és sokat szenvedtél, most már pihenhetsz, ugye, és csak tudsz, meg voltam hatodban, nagyon jól esett, és mikor pénteki napon volt, akkor hétfőn megyek be ugye az intézetbe, és kérem a kis irodám kulcsát, mondja a portás, hogy hát Szalai úr, nem
már az irodát oda, nem tudom, a Kropacsek ezredesnek. De azt mondta a Holló úr, azóta az igazgató, hogy menjen föl hozzá. Hát fölmegyek a Hollóhoz, és mondom, hogy mi van. Hát a Robikám, hát az a helyzet az, hogy te most már nyugdíjas vagy, és irodát csak aktív dolgozónak tudunk adni, nyugdíjasnak nem, úgyhogy hát már oda is adtuk a kozák ezredesnek, vagy kinek, nem tudom a nevét, hogy kinek, a saját holmidat azt elviheted, de ugye a titkos anyagokat természetesen azt nem viheted. Jó van. Hát mondom, nézd, az igazság az, hogy én az olvasóban is tudok dolgozni. Tudjuk, volt egy olvasóterem, ahova bejöhettek különböző kutatók, és az anyagot ott bent tanulmányozhattak, olvashatták. Mondtam, hogy én akkor ott is tudok dolgozni, nem ragaszkodom az irodához. Hát ezzel is van egy kis baj, mert tudod, nyugdíjasoknak, azoknak a szigorúan titkos anyagokban nem lehet kutatni, csak úgy, hogyha a vezérkari főnök és a legfőbb ügyész ad rá engedélyt. Na nem részletet, de mondom se kell, hogy egyik engedélyt sem kaptam meg, és abból a 3 kötekből, amit át tudtam tanulmányozni, abból kezdtem el megírni a forradalomnak a történetét. Tudnék, azokban a jelentésekben benne volt az, hogy melyik laktanyában, mikor lőtték a felkelőket, ugye azt a tesztet, mert ugye ez volt akkor a színvonal jelentésekben, és ezekből a könyvekből megírtam én az Elárult forradalom című könyvet. Egy csodálatos 550 gépelt oldalas könyv, mondom se, hogy egy kiadó nem vállalta. Azóta egy kiadó nem vállalta, egészen addig, ameddig az emigrációval nagyon jó kapcsolatban nem kerültem, és akkor az emigrációs barátaim, akik 56 után kimentek, és kint némi egzisztenciát teremtettek magunknak, de a lelkükben forradalmárok maradtak, és már haza lehetett jönni, azok adták össze, hogy megjelent a Forradalom igaz története című könyve, ami a történelemkönyvekből kimaradt. Igen, ami a történelem, azt nem mutatták, igen. Na most, és lassan, ne haragudj, hogy szólok, mert még 6 hét. Igen. Én azt szeretném, hogy mivel ugye hát később is hozzájutottál még információhoz, hogy te szerinted 56-ban te ezt akartad, illetve így alakult. Szerinted mit akartak a gyerekek, mit akartak a nagyobb gyerekek, mit akartak a munkások, mit akartak a parasztok, mit akartak a értelmiségiek, mit akartak az akadémikusok, töképpen mit akartak? Mert nem teljesen világos. Te most ugye ide jutottál, el is mondtad, és ez érthető is, de mit akartak? Nem csak belerángatták őket? Ne, rengeteg elmélet van most ennek a kifejtésére. Az én véleményem az, hogy az embereknek a döntő többsége, egyébként a forradalom történetében leírtam azt, hogy mik voltak a forradalomnak az előzményei. De csak azt akarták, hogy az oroszok venjenek? Nézd, ez egy nehéz dolog. A legfontosabb követelés az volt, hogy ruszkik haza. Ez volt a jelszó. Mindenki ezt mondta, hogy a ruszkik menjenek ki. Azon kívül szerettek volna a szocializmus mindenképpen meg akarták őt tartani, mert nem akarták azt, hogy visszajöjjenek a nagybirtokok, a 100 000 holtak, ugye a gyárosok, hanem azt akarták, hogy maradjanak. Esetleg gondolták, hogy talán ilyen népi részvények, amiről már hallottak félfüllel. A kapitalizmust akartak? Én véleményem szerint az embereknek a döntő többsége nem akart kapitalizmust. Szóval nem ezt akarták akkor, nem, ami most van, ugye? Nem, szó sem. Hát ez döbbenetes. Ez döbbenetes, nem akartak. Nehéz ezt így kimondani, ugye, de én véleményem szerint ezekben az emberekben hatalmas nagy nemzetérzés volt, amit a Ruszkik haza című jelszavak tettek kézzelfoghatóvá, és azon kívül a szocializmust akarták. Mert maga a szocializmus egy csodálatos szép eszme, ha azt úgy hajtanák végre, ahogy az a nagykönyvben le van írva. Ezt kimondom, hogy nemzeti szocializmus, ez egy csodálatos dolog, vagy nemzeti kommunizmus, ez embereket ez úgy megszűjítette. Én ugye akkor a jugoszlávok úgy éreztem, hogy a nemzeti kommunizmust építenek, nekem az félig meddig szimpatikus is volt. Tehát, hogy legyen szocializmus, de nemzeti alapon. Most nézd meg, Kínában ugye most vegyült némileg ilyen kapitalista motivumokkal a kommunizmus, és működik, és zsebükbe cincog az egész Európa és Amerika és mindenki. Szóval itt a vezetésben beépült korrupt oligarchák, egyebek ugye visszaépültek, ezek
Én szerintem minden rendszer tönkretettek, ahova beférkőztek. Tehát lehet az kommunista, szocialista, akár kapitalista, azt is tönkretették. Tehát valahol győzött a kínai kommunizmusnak megfelelő változat, ami én azért egyébként is nézem, hogy ott tornáznak az emberek. Ha mérgező élelmiszert árul, aki az főbelövik a stadionba itt, nézd meg. Egyébként a kínaiak abszolút nacionalista politikát folytatnak. Ők az igazi nemzeti szocialisták, az nemzeti kommunisták. Hát. Szóval itt ez a tragédia, hogy az 56-ra is alapozva, ugye, és most ugye pár ilyen emlékünnepsége meg egyebekkel, azt érik csak el, hogy húzzák az időt, hogy később bukjanak meg, akik itt a kapitalizmus csináltak. Én azt látom. Szóval ez egy tragédia, és mindent főhasználnak, hogy úgy nézzen ki, miközben nem olyan. Igen, és akkor, ha még egy rövid időnk van, azért ezt szeretném mondani, akkor némi áthajlással, hogy az elmúlt úgynevezett rendszerváltás óta eltelt 23 évben, a rendszerváltáskor mindenki 56-ra hivatkozott. Mindenki próbált embereket beszipkázni 56-osokkal. Igen. És most kérlek szépen teljesen ellenkező, egy piszkos, rohadt rabló kapitalizmus lett megvalósítva. Az az érzésem, hogy azért engedték, hogy összegyűjjenek, hogy marokba lehessen őket fogni, tehát ne széledjenek szét. Van egy ilyen érzésem. Meg hát ugye voltak a beépülések, mert azért 56-ban se, volt, aki már akkor ezt akarta. Nézd, az igazság az, hogy hosszú lenne, de elmondani, hogy mondtad ki az értelmiségnek. Az értelmiségnek volt egy rétege, nagyon sokan a kommunista, úgynevezett kommunista értelmiség, akik a 45 után ugye szivárogtak be, és kialakítottak maguk körül egy ilyen reformer társaságot, mert látták azt, hogy a sztálini diktatúra az nem életképes, és próbálták reformokkal megmenteni a rogyadozó kommunizmust. Ezek voltak a reformkommunisták. Akik nem akartak forradalmat, ők azt akarták, hogy a sztálini túlkapásokat szüntessék meg, de ők szeretek volna szó sem volt itt a kapitalizmus visszahozataláról, a Szovjetunióval való szakításról, semmi. Ők kommunizmust akartak egy kicsikét humanistább alapon, a Nagy Imrés társai. Tehát ez volt az egyik társaság, amit akart. Sőt, szeretném azt mondani, mert hogy a anyósom, néhai anyósom, apósom is ilyen hitű, kommunista, rendes emberek voltak, ők a Rákosival is szembeszálltak. Tehát a Rákosi uralmának a teljében volt, és szembeszálltak, azt mondták, hogy nem ezt ígérted. Hát ki is írták. Igen, tehát lényeg a dologban, hát hosszú lenne elmondani ennek a két kommunista csoportnak, az ortodox kommunistáknak, akik a Rákosi körül... De most úgy értem, hogy az anyósomnak már a szülei és Szlovákiában, abban ott is kommunisták voltak. Szóval teljesen szó sem volt erről, ami a Rákosi és a szovjet éra alatt volt. Igen, és voltak ezek a másik, a reformerek, akik humanisabbak voltak, ez a kettő egymással marakodott. Egyébként most a beszélgetés vége felé azt szeretném tőled kérni, tudnék, zavarba vagyok, és egy kicsikét össze-vissza beszéltem, mert nem erre készültem. Én arra gondoltam, hogy elmondom az én kedvenc kutatási témakörömet, hogy ezek a reformkommunisták, akik most is gyakorlatilag irányítják az ország, a politikai életet, ugye? Ezek hogyan árulták el 56-ban a forradalmat? Hát én azt javaslom, hogy tartsunk majd még egy... Erre kérlek nagyon szépen, aminek az lesz a témája. És akkor ez a témája, és ott elmondod, de én csak azt szeretném kérni, hogy az legyen a lényeg, hogy a gyerekek megértsék, azt is megértsék, hogy mit nem érdemes. Tehát, hogy azért, mert szeretünk pisztollyal lődözni, azért még nem érdemes, ugye, ha van rá alkalom, akkor szétlőni egy tankot, vagy mit tudom. Nézd, az igaz... tudják, miről van szó, a gyerekeknek fogalmuk nem volt. Csak nézd, az igazság az, hogy ez egy gyereknek nagyon nehéz megmagyarázni. A legfontosabb, amit minden gyerekkel is meg lehet értetni, az, amit Hérodotosz, ugye a görög bölcs, a történetírás atya egy mondatban úgy fogalmazott meg, hogy a féligazság az nem az igazságnak a fele, hanem hazugság.
És a mostani tankönyvekben csak egy fél igazság van, az, ami a kommunista eszmének megfelel. Az igazságnak a másik felét, amit elhallgattak, az van benne ezekben a könyvekben, ami a történelemkönyvekből kimaradt, és a reformkommunizmus fekete könyve, ami leírja azt, hogy árulták el a forradalmat. Most Magyarországon 3200 település van. Hát te hiába adsz ki barátaiddal 500 példányba egy könyvet, nem jut el, hogy a gyerekekhez nem jut el a lakossághoz. Tehát én azt mondom, hogy ezeket, amik vannak, át kéne menteni az internetes kommunikáció számára, még hogyha nehéz munka, akkor is. Hogyha aki akarja, nézzen meg az igaz történetet, mert te biztos, hogy egy résztvevő szemtanú vagy. Tehát, most nekem elmondod, én már nem tudom ezt jól tovább mondani. Hát ezért örülök ennek a meghívásnak, hogy ez a Hun TV megtisztelt azzal, hogy fogadott, és remélem, hogy még fogadni fog, és elmondhatom azt, amit te mondod, amit nem mondhatok el, csak szűk baráti körben, vagy egy előadáson, ahol 50-60, jó esetben 100-150 ember van, amiket százezereknek vagy millióknak kellene hallani. Mondom, mindig olyan megoldást kell keresni, hogy az 3200 önkormányzatban bejusson. Tehát mindig erre kell gondolni, hogy 3200 önkormányzatban, és ott még hány csoport, ugye? Igen. Hát, egy példányba se jutnak be dolgok egy településen. Igen. Nézd, az igazság az, hogy itt meg kéne nézni az önkormányzatok összetételét, és már is a politikának a síkján vagyunk, hogy kik azok, akik következetesen nemzeti és jobboldaliak, kik azok langyosok, és kik azok következetesen baloldali kommunisták, mint Gyurcsány és Bajnai és társai, hát tudod? Én már úgy vagyok vele, ugye, mérnök vagyok, meg fizikusként dolgoztam, hogy ez a jobboldali, baloldalit is utálom, mert van fölül is van, meg alul is van, meg elől is, meg hátra, nem jó ez. Nem. Tisztességesnek, hazaszeretőnek, normálisnak, hülyeség ellen, gazemberség ellen fellépőkre kellene lenni gyerekkortól kezdve, és akkor valahogy rendbe jönnének a dolgok. De természetesen ez úgy nem megy, mondjuk, hogy meg van engedve a Talmud. Megvan. Hogy lehet egy olyan törvénykönyv alapján szerveződő társaságnak működni, mely törvénykönyvben olyanok vannak, hogy minden nem zsidó nő kurva, én most kimondom, ehhez van beírva, vagy szabad megölni egy nem zsidót, nem büntetendő. Hát tessék hatályon kívül helyezni az ilyen törvényeket, helyezzék ők maguk hatályon kívül, vagy a Nemzetközi Bíróság, mert addig soha nem lesz béke megrend. Mert ha úgy születik a gyerek, ugye, hogy a szülő már ebben él, akkor milyen lesz a gyerek? És nekik is a legrosszabb. Tehát én azt mondom, hogy vagy a rabbik tegyék rendbe a dolgot, vagy a Nemzetközi Bíróság, vagy zárják, vagy küldjék ezeket az embereket, akik a Talmud szabályt akarják alkalmazni, a saját országukba, és ott ellehetnek. De hogy ide beengedni, szóval én azt mondom, hogy teljesen egyetértek azzal, hogy itt nemzetbiztonsági kockázat van, hogy ilyen emberek vannak a bíróságokon, az ügyészségekkel, a rendőrségekkel, a parlamentben. De látod azt, hogy a szerencsétlen jobbikos képviselő elszóltak a parlamentben, és micsoda nemzetközi úszító hadjárat indult meg a szerencsétlen Jobbik ellen. Hát én azt mondom, hogy nem a Jobbik jelenti pillanatnyilag a fokozott nemzetbiztonsági veszélyt, hanem az egész parlament, amelyik megszervezte, megszavazta, hogy az izraeliek cégei liberalizáltan betelepültek. Magyarországon ide szülik a gyerekeket, és át lehet rá iratni a cég vagyonát, amit korlátlan pénzik a fővásárlók. Tehát itt a nemzetbiztonsági kockázat az nem egy csoport, vagy egy zsidó, nem ez a lényeg. Egy csomó nem zsidó is megszavazta. Jó, én nem tudom, hogy ki zsidó. Tehát a legnagyobb nemzetbiztonsági kockázat pillanatnyilag én szerintem az országgyűlés, úgy, hogy van. Remélem, hogy meghallgatják. Nekem ez a véleményem, le is írtam. Úgyhogy hát, Rózsikán, abba kell. Jó, nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy meghívtál. Köszönöm, hogy ezt abban reményben, hogy még találkozunk ennél az asztalnál. Hát, megköszönöm a tévének, a vezetőségének, hogy erre a beszélgetésre lehetőséget adott. És én azt hiszem, hogy itt változás a 14-es választásoknál fog bekövetkezni, amikor majd kiderül, hogy az emberek hova fogják a voksokat tenni. Csak az a baj, hogy addig már annyi gyerek fog ide születni, hogy már övék lesz az ország. Tehát most kéne rendet csinálni minél hamarabb.
És én szerintem a törvényeket kéne rendbe rakni, tehát a Talmudból is ki kell iktatni. Benne maradhat nekik az egy történelemben. Oda kell írni, hogy mától kezdve hatályon kívül helyezve, mert az emberi jogi nyilatkozatba ütközik. Pont. Hát tessék hatályon kívül helyezni. Miért nem lehet? Hogy a Ószövetség az vagy írsz ki őket, ne irgalmaz nekik, ne könyörüljetek. A Talmud szerint a bálványimádók, akikre ez vonatkozik, azok keresztények is. Hát tessék hatályon kívül helyezni. Én már írtam egyébként konkrétan több püspöknek, Hegedű során segített is, mert a Bibliát egyébként simán változtatják a fordításokat, attól tudja, hogy mit akarnak, hát akkor tessék hatályon kívül helyezni, hiszen ezek törvények. Na, befejezzük, megint ugyanazt mondom, hogy jó, még egyszer nagyon szépen köszönöm a meghívást.